merjünk álmodni, higgyünk saját magunkban, mert ha hiszünk magunkban, akkor ciao. Memory not tools, focus on Fodorossi. Nőként dolgoztam, és onnan hazamentem az otthoni kis óvodámban, mert 5 gyerekünk van összesen, és imádtam, nagyon szerettem a szakmámat, de keveset kerestem. És emellett festményeket készítettem, bútort festettem, és a bútorok festéséhez elkezdtem keresni valami különleges festéket. Amikor megtaláltam az olasz dekorfestékeket, na és ott kinyílt a világ, hogy úristen, az olaszok ezekkel a termékekkel milyen gyönyörű falakat készítenek, tehát gyakorlatilag a szakma talált meg engem. Az akadémiámon elsősorban azt a fajta gondolkodásmódot szeretném átadni, ami ahhoz szükséges, hogy az ember alázatosan tudjon a munkája felé és az emberek felé fordulni. És amit még fontosnak tartok, az az, hogy nyilván fontos, hogy ismerjük az anyagokat, amivel dolgozunk, de azon felül a dekorfal készítés egy teljesen másfajta gondolkodást igényel, mint egy sima szobafestés, hiszen itt rétegekben kell gondolkodnunk, alsó réteg, középső réteg, felső réteg, és ehhez teljesen át kell állítani az agyunkat, hogy ez működjön. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy merjünk álmodni, higgyük, el fogom sírni magam, nagyon érzelmes vagyok, szóval. Merjünk álmodni, higgyünk saját magunkban, mert ha hiszünk magunkban, akkor az univerzum belünk. És azt gondolom, hogy ez nem a social médiának köszönhető, ha az ember sikeressé válik, nem, hanem elsősorban annak köszönhető, hogy nyitott-e a világra, észreveszi a jeleket, amiket elé tesz az univerzum, és elindul-e abba az irányba, amerre kell, hogy elinduljon. Mert ha elindul, és lát, van szeme a látásra, akkor megkapja az erőt, és minden nemű segítséget és támogatást ahhoz, hogy ki tudja saját magát bontakoztatni, mert mindannyiunkban ott van a csoda. Köszönöm.